Na mondjátok szépen azt, hogy cheese. Cheese. Fogjátok meg egymás kezét. Cheese. Cheese. Bárban fölmenni a lépcsőre. Sándor, te meg ereszkedj fél évre, mint valami igazi kis lovag. Hopp, egy kis fennakadás történt. Semmi baj, semmi baj. Hoppá! Na. Siessetek, légy szíves, hogy le fogok merülni. Tehát Sándor, térdelj le, légy szíves. Nagyon szépen köszönöm. Egy erőteljes cheese. Cheese. Gyerekek, van egy kis probléma, le fog merülni. Le kéne megyek a faluba gyorsan elemér. Egy 10 perc, nem tart sokáig. Megvárjatok, ugye? De most mit csináljunk 10 percig? Nekem van egy ötletem. És mit csinálunk a maradék 7 percben? Hát, gyere. Baby girl, I want you to keep putting on the show. Let's go. Shawty got it jumping around and I'm slow. And we got a couple of rounds of Nouveau. Everybody looking around like a oh. Okay, what you say? Let's play. Shake it with a little bit of Beyonce. Turn around and give it to me, Shawty get paid. Do it for them girls that be jealous anyway. On stage, I wanna be amazed. Pop that, drop that, it's your birthday. Top back, got stacks, work for this pay. Stop that, lock that, work it in place. You the best, Shawty, don't be scared. Let loose, get a Louis like hers. You the truth, get the money, it's yours. Back it up like that, yes sir. Oh baby, want some more baby. I love the way you do it, cause you do it so crazy. I'm counting down, so turn around. 5, 4, 3, 2, 1. Now make that booty go. Most mit csináljunk meg? Fél órája, hogy elment. Induljunk el. De merre? Arra. Jó. Vállom el! A vonat nem vár, a sorompó áll, és a szerelem, ha beindul, nincs megállás. A vonat nem vár, elindult már, és a szerelem vonatból nincs kiszállás. Mindig egy vonatban utaztunk, indulástól, és sem szállunk még az idő. Ez a vonat már el. Stoppolj! Jó. Micsoda csaj. Egyedül. Oh. Te! Sose szoktam eltévedni. Most innen merre? Menjünk arra. Arra. Akkor menjünk Toronyra. Every night in my dreams
Basszus, nem is itt lesz. Nézd, ott egy kocsma. Hogy tudsz te ilyenkor is az italozásra gondolni? Tehát fölfrissíthetünk magunkat. Mit csinálhatunk? Nagyon van. Minket. Menjünk. Menjünk. Amíg a munka becsület dolga, mint tisztességgel megszomjazom. De amíg élek, bár rövid az élet, még vizet már nem iszom. Lög ide a sört, ide a sört, ide a sört. Lög ide a sört, ide a sört, ide a sört. Az aranyökörben, a haveri körben, a sikereim mind értékek. Hogy olyan lassan készül el, hogy annyira estelek ki. Aranyökörben, a haveri körben, a sikereim mind értékelik. Mert az a férfi, aki nem dől ki, vigasztal ez a hit. Lög ide a sört, ide a sört, ide a sört. Ide a sört, ide a sört. Gyere haza, Marit, várnak a gyerekek! Nehogy vigyünk oda, megint a miért, Darling, you got to let me know. Should I stay or should I go? If you say that you are mine, I'll be here till the end of time. So you got to let me know. Should I stay or should I go? Ez már az. Nem, ez nem az. Should I stay or should I go now? Should I stay or should I go now? If I go there will be trouble, and if I stay it will be double. nem lehet, a vállalat nem engedi, a lelkemet kedvesen, jöjj velem, ez a harc lesz a végső, kedvesen, jöjj velem, senki más nem jöhet, kedvesen, jöjj velem, az égbe visz, ez a lépcső, innen más út ki már nem vezet. Ha szombat este